Hello, sziasztok! Nem tudom ki, hogy van vele, de szerintem a horror játékokból nem igazán kapunk olyan sokat, vagyis hát minőségileg jól összerakottat. Ugye ott van a klasszikus, ami már kicsit trash is, Peter Jackson által rendezett Hullajó, a Haláli hullák hajnala, vagy a Pokolba taszítva, ami szerintem zseniális. Ez gusztustalan, és hát nem utolsó sorban ugye ott van nekünk még a Zombieland mindkét részével, de szerintem igazi olyan klasszikus értékeket megpendítő, vagy éppen új ötleteket felmutató horror vígjátékok nem igazán érkeznek. Hát mondjuk ez a mai horrorokra is igaz, mert csupa kicsi halmaz az összes, és semmi eredetesség nincs bennük, de például anno a Haláli hullák hajnal az mindenkit kilóra megvett, minden néző. De nem ez a lényeg, kanyarodjunk vissza a mai filmünkhöz, amit hoztam, ami nem más, mint a Tucker és Dale vs. Evil, vagyis magyar címen Trancsírák. Hát ez elképesztő cím, na mindegy. Szóval ez az a film, ami nem is kapott nagy teret, nem is volt nagyon reklámozva, és valahogy csak úgy bekúszott fű alatt. A magyar mozik is adták egy rövid ideig, de nekem nem volt szerencsém ott látni, csak a plakátot egyszer láttam, talán utána az is eltűnt. Pedig maga a film látszik, hogy ugye egy kis költségvetésű, de a készítők tényleg megpróbálták ezt ötletesen előadni azt, amit ugye elképzeltek, és a rendező úgy is alkotta meg, hogy a legtöbb horror klisét azt úgy kiforgatták, és egy ilyen nagyon-nagyon jó fekete humorra elénk tártak egy olyan mozit, ami tényleg élvezhető. Na, tehát a történetünk központi főszereplői két igazi redneck figura, méghozzá Tucker és Dale, és hát Dale-nek sikerül egy ilyen kis fokuckot vennie, azt, hogy pontosan hol, valahol vidéken, erre a mozi nem igazán tér ki, de hát nem is ez a lényege. Ugye hát Tucker és Dale, mint legjobb barátok, már gyerekkoruk óta úgy döntenek, kimennek, ezt a kis fokuckot helyre rázzák, összerakják ahol kell, ahol imbolyogott megfoltozzák, meg hasonlók, és akkor majd itt fognak horgászni, sörözgetni, tutajozni, meg hát hasonló dolgok, ugye, amit egy ilyen istenháta mögötti vidéki helyen lehet. De hogy a mozi történet ennyire ne laposodjon el, meg is jönnek az igazi tirpákok, a városi vagányok, tudjátok, ezek az igazi suhancok, és hát úgy gondolják, hogy ők is valahol ott tanyáznak le, Tucker és Dale közelében, de a film is sugallja, igazából azt sugallja, hogyha ránézzünk ugye a két jó barátra, tényleg vannak, mint igazi redneck gyilkosok, akik baltával rohannak az idegenek után, hát és a városi kölkök össze is akadnak velük a helyi boltban, ott egy kis szóváltás lesz köztük, és innen majd a cselekmény innen gördül tovább, rosszabbnál rosszabb helyzetekbe. És hát mit ad Isten, hogy pörögnek tovább az események. Ugye aznap este mindkét fél eldönti, hogy kimennek a helyi tóhoz. A fiatalok uszikázni, beszívva már, de azért félmezten ott becsobbannak a vízbe. Tucker és Dale is már bent van, de ők ugye horgászni, ők csónakkal mentek. És hát, mint tudjuk, ti is tudjátok, a sors kifürkészhetetlen. Ezért jól megkeveri a szart, és véletlenül az egyik fehér népet Tucker az egyik evezővel úgy fejbevágja, hogy annál megkordul a harang, és rögtön visszaesik a vízbe ájultan. Ezt látva ugye a társai rögtön elkezdenek visszarohanni a táboruk felé, és mindenféle aljas gyilkosnak elkönyvelni a két jó barátot, miközben ők szerencsétlenek csak kihúzzák a lányt, hazaviszik, ápolják, bekötik a fejét, sőt, viglássegélyt is adnak neki, és elmondják neki, hogy ez csak véletlen történés. És végül is ezek a történések ugye viszik előre az egész sztorit. Gyakorlatilag a film gerincét ez adja, hogy a tinik annyira balekok, de annyira megpróbálják Tuckert és Dale-t ugye megölni, mert azt hiszik, hogy milyen nagy gyilkosok, és közben saját magukat írják ki, és mindegyik véletlenül történik. Tehát a két jó barát hozzájuk sem ér, és az egyik basszus rohan egy kiegyezett dárdával, kiegyezett dárdával Dale felé, aki aprítja a fát, ilyen a fa aprítóba dobálja be az ilyen tuskókat,
Erre az egyik, aki szalad felé, megbotlik és fejjel beleesik a darálóba. Basszus srácok, hát én komolyan azt hittem ennél jelenetni, hogy csak szivatni akar és nem ez lesz a végkimenetele. De! Hát gyakorlatilag fejjel belefejelt az aprítóba, és hát fogpiszkáló lett belőle, legalábbis a feléből. Másikat Dél kihúzta, azt kérdezgette, hogy jól vagy? Hát, szóval a film eléggé magasra tette a hogyan halljuk meg hülyén lécet, és ezért a tinik elég rendesen megküzdenek majd még. Mert van olyan is, hogy azért kigyullad, de csak a kezén a felsője a csávónak, erre az egyik csaj leönti valamivel, meg se nézi, hogy mivel, és ott Délék mondják, ne azzal ráönt, és csávot teljesen lángba borul, mert valami vegyszer volt benne. Kiesik az ablakon is. Hát ezt nem hiszem el. Annyit röhögtem egyes jeleneteknél, hogy szerencsétlen Teker és Dél egyikhez se nyúl hozzá, egy ujjal sem, értitek? Ők olyanok voltak, mint valami bábok, akik ott szerencsétlenkednek, és körülöttük mindenki brutálisan felnyársalódik, felaprítódik, kigyullad, meg hasonlóképpen öli meg magát. Úgyhogy végül is, srácok, nyugodtan el lehet mondani, hogy a film nagyon is jól megállja a helyét. A Teker és Délre választott két színész nagyon jól hozza ezt a kicsit naív, néha butuska, de azért a helyén van az eszük, ilyen jámbor lelkeket tulajdonképpen. A tinik meg tinik, iskolai suhancok, akik végül is lehet szurkolni, mert megérdemlik, hogy amik megtörténtek velük, mert eléggé, tudjátok, ilyen negatívan vannak beállítva szerencsére, úgyhogy nem kell szurkolni nekünk. Egyedül a lánynak, akit ugye megmentenek, az az egy, aki normális. Tudjátok, ő a helyi szűz, ahol szokott lenni a régi horrorfilmekben, hogy mindig egy szűzlány fogja legyőzni a gonoszt. Mert itt ez a Tracy. És hát ami pozitívum, hogy nem használtak CGI-t, egy-két helyen, de ott nem a véres gór jeleneteknél szerencsére, hanem ott pont jókor használták szerintem. Ami most felhozok negatívumként, a sajnos tényleg a film legnagyobb hibája, és ez legalább 3 pontot lehúz a filmből, az a vége. Mert ott túlságosan is elkomolyodtak. Valami nem is tudom, miért akarták erre kivinni az egész történetet, mert nem kellett volna. Ez maradt volna a vígjáték, ahogy tervezték, bár az is lehet, hogy azért vitték egy ilyen konstrukció irányába az egész sztorit, hogy talán akartak valami maradandót úgy még oda mondani nekünk, valami bölcsességet, amit valamennyire sikerült is, mely érteni lehet, amit akartak közölni, csak nagyon hülyén sikerült azt elénk tárni. Szóval ez tényleg ez lehúzza a filmet eléggé. Úgyhogy nem kellett volna. Pedig tényleg lehet ajánlani mindenkinek, mert a régi, meg a mai ilyen tini horrorok kliséjét teljesen kifordítja magából. Ilyen furamuci helyzetet alakít, hogy minden, ami amúgy a rendes horrorokban megtörténik, hogy tényleg a gyilkos kaszabolja így le őket, így minden véletlenül történik meg, és azt érdekes megnézni, meg jókat lehet mulatni, mert nagyon hülyék a tinik, úgyhogy tényleg nem érdemes értük szurkolni. Szóval tudom ajánlani bárkinek egy megnézésre mindenképpen miatt, hogy ugye ez egy horror vígjáték, és a jobbak közül való, úgyhogy let's go srácok, nézzétek meg, és köszönöm, hogy megnéztétek a videómat is, egy like, feliratkozás jól jönne, köszönöm, sziasztok!